30 év az MSZP és Fidesz kormányok közös szégyene, hogy nem történt meg az állambiztonsági múlt, így többek között az ügynöklisták feltárása, a kommunista vezetők közéletből való kitiltása és elszámoltatása, valamint a kommunista luxusnyugdíjak megvonása. Ez a három a Mi Hazánk mozgalom legfontosabb antikommunista programpontjai. Hiszen micsoda farizeus politika úgy emlékezni például Mansfeld Péterre, hogy a rá halálos ítéletet kérő vérügyésznek 3 évvel ezelőtti haláláig folyósították a több százezres luxusnyugdíját, Piszkú Béláéhoz hasonlóan, ahogy több más ma is élő vérbírónak, AVH-s vallatótisztnek a mai napig is. Egy korvén közi szabadságharcos, a Mi Hazánk mozgalom alapító atya, aki első között buzdított minket pártunk megalapítására 2018-ban, Isten hozott újra a korvén közben, Pongrácz András! Megemlékező beszéd előtt köszöntsük őt méltóképpen, Cseh Tamás ikonikus dalát, Vári Kovács Péter adja elő! Eszembe jut, tisztán látom, olykor mégis a szomszéd vagy fiú. Szombat este jött, ivás után, s félre húzott, van egy bolladám. Én nem gondoltam, hogy életemben még eszembe jut, tisztán hallom, bors susogva a szomszéd nagy fiút, azt susogja, korvin köziek, s félre néz a lakó közül, melyik hallja meg. A korvin közben összejöltek ré, a nagyfiúk, és fegyver fogtak egy-két százan, nem volt más kiút, ők voltak a korvin köziek. S félre nézett, ki hallja meg. Fogtak egyszer régen mind a nagyfiúk, és összegyűltek korvén közben. Nem volt más kiút, árvák voltak úgy, mint te meg én. Senkik voltak úgy, mint te meg én. Ők voltak, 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 ők. És rongyokban árvár és boldogan, képtelen, képtelen, Isten szem előtt. Hey! Rongy az élet, csak azt tudták, s nincsen más kiút, mint összegyűlni korvén közbe, s lenni nagyfiúk. Isten szeme rajtuk épp megállt. Fegyvert fogtak, kezdeni a bált. A korvin közre tankok, fegyverek. Úgy súgta a szomszéd fiú más, ne hallja meg. Rájuk támadt az egész világ. Árvák itt nem kezdhetik a bált. De Isten szeme mivel éppen rajtuk megakadt. Visszalőttek, s megtújtották mind a tankokat. Ruszki árvák égtek, fátyaként. Rongyok ők is, megtudták a tényt. És korvin közben énekelnek mind a nagyfiúk. Isten szeme rájuk akad, aztán hova fut. Másút keres rongy lángra valót. Másút gyújtja embert és a szót. Újabb tankok jöttek, súgt a szomszéd nagyfiú. Lőtt árvár, újabb árva, folyt háború. És a világ sose tudja meg, hogy kik voltak.
Corvin köziek. Angyokban, árvár és boldogan, névtelen kénytelen Isten szem elől. Szombat este fülbe súgta ezt a balladát, a szomszéd fiús eltántorgott is, így szólt anyánk. Rongyos ember, mind rosszat tanít, gyertek enni most szokás szerint. Rongyok égnek, lángjuk égig csak, és lezuhan. Ezt a képet látom ismét, szombat este van. Rongyos Isten, öreg rongyszedő, Corvin közte árva temető. Rongyos Isten, öreg rongyszedő, Corvin közte árva temető. Dicsőség a hősöknek! Bennünk kell tovább alánk! Kedves honfitársaim, kedves barátaim! A Mi Hazánk mozgalom ásotthalmi zászlót bontásán Torockai Lászlónak átadtam a lyukaszászlót, és azóta eltelt idő bebizonyította, hogy nagyon komoly igény van erre az új, tiszta, radikális, nemzeti, jobboldali erőre. Az elmaradt valódi rendszerváltás hiánya mind a mai napig megmutatja a rossz emlékű kommunista múlt jelenlétét, jelképei nem lettek eltávolítva, a benne résztvevő személyek nem kaptak büntetést, de luxus nyugdíjat igen. Az ügynöklisták már akinek nem semmisítették meg időközben a dokumentumai, még mindig titkosították. Ez az összes eddigi kormány bűne és szégyene. 1956-ban egy nép lázadt fel a kilátástalan kommunista elnyomás és önkényuralom ellen, melyből fiútestvéreimmel együtt én is kivettem a részem. Itt harcoltunk a Corvin közben, sőt, más fiatallal, a pesti srácokkal együtt, a vörös szörnyeteg ellen, hogy Magyarország ismét visszanyerje hőn áhított szabadságát. Október 23-án reggel, mikor szokás szerint iskolába mentem, 10 éves fiatalként, még nem sejtettem, hogy hamarosan én is részese leszek ennek a nemzeti ellenállásnak, a történelemnek. Ott voltam a Sztálin szobor ledöntésénél, aminek a csizmáját én vágtam el egy lányvágóval, hogy le tudjuk húzni azt a fantasztikusan nagy, óriási szobrot. Ekkor már óriási tömeg volt az utcákon, úgyhogy a rádióhoz siettünk, ahol az ÁVO vörös mészárosai már tüzet nyitottak az emberekre, és már halottak is voltak. Miközben Ernő bátyám a parlamentnél kivágta a kommunista jelképet,
a megbecstelenített magyar zászlóból, így született meg a forradalom jelképe, a lyukas zászló. Másnap délelőtt pedig másik két bátyám, Ödön és Bálint fegyvereket szereztek a lámpagyárból. Így megkezdhettük a fegyveres ellenállást a haza védelmére. Ödön bátyám választotta a Korvin mozi épületét, és a Korvin közt, mint megfelelő helye a harcra az orosz tankokkal. Így futamítottuk meg mi, pesti srácok, a kor egyik legerősebb hadseregét. Itt számos tankot semmisítettünk meg, azzal az ágyúval, amelynek kilövő szerkezetét Bálint bátyám csinálta meg, hogy működőképes legyen. Itt volt felállítva az ágyú a lépcsőkön, melyet Ödön bátyám állított fel, és az ágyú odalőtt, és minden találat, minden lövés találat volt, hogy a szemben lévő házon nem volt sérülés. A pesti srácok győzelmet arattak, de november 4-én pár napnyi szabadság után sajnos visszatért az elnyomás. A szovjet tankok és az ellenséggel együtt működő, a szovjetek által irányított magyar politikai garnitúra képében, mint Biszkú Béla, meg az áruló Kádár János. A forradalmára közül sokunkat vár a bitófa, a börtön, a megaláztatás. Mi pedig testvéremmel együtt, mint olyan sokan mások, és diszidálni kényszerültünk Magyarországról. Különben minket is kivégeztek volna a kommunista hóhérok. Gergely bátyám temetésén, itt a Korvin közben Rácz Sándor bajtársunk így fogalmazott. Háromszor két tűzdenetet tőlünk november 4-e előtt a szovjet hadsereg. Ebben a gigantikus harcban mi adott erőt Pongrácz Gergelynek, a pesti srácoknak? A hitük. Hittek önmagukban, hittek magyarságukban, és hittek bennetek, hogy az utókör meg fogja őket becsülni, és szembe tartják szabadságot, a világ szabadságát, mint a saját életüket. A magyar forradalom a világ legtisztább forradalma volt, nézzétek meg az akkori képeket. Nyugodj békében, legyen Isten örökké veled, és velünk, magyarokkal, mert szükségünk van rá. Így fogalmazott Rácz Sándor. A mi hazánk mozgalomra szükség van, mint egy hiteles, jobboldali erőre, hiszen a mi hazánk az egyedüli párt, amely követeli a kommunista emlékmű elbontását. Megvonná a dicsitelen módon osztogatott kommunista nyugdíj. Mi hazánk az egyedüli, megvonná a dicstelen módot osztogatott kosszus kommunista luxus nyugdíjakat, és nyilvánossággá tenni az ügynök listákat. Szeretett hazánk sorsa sosem volt egyszerű. A mi hazánk mozgalom feladata pedig az, hogy tovább vigye az lyukas zászlót és örökségét, példát mutatva a jövő generációnak. Legyen független és szabad Magyarország, éljen a mi hazánk mozgalom, vigyétek tovább az lyukas zászlót. Szavazzunk a mi hazánkra,
köszönöm, hogy meghallgattatok.